dalt neked írtam, akkor hol vagy? Tudod, mi gondolok rád? Szeretlek, hiányzom. Volt egy álmom este, és azt álmodtam, hogy velem voltál újra, és együtt voltunk, mint egy kis tini gyerekek. Közben, amikor felébredtem reggel, láttam, hogy nem vagy mellettem, ezzel elkülönkeztem a rívás poharba, öntöttem a bánatomat, és tudom, hogy ezt már nem írhatom le. Ezt a zenét azért készítettem, ha már nem leszek, hallgass a hangom a rémek hegyén. És tudod, hogy szeretlek, ez a legbelül, sosem viszonoztam egy álmot, de te vagy az, aki megkapta a szívem, és te eldobtál minden darab követ. Megmondottál arra, hogy milyen nagy csalódás okozol nekem ezzel? De tudod jól, hogy legbelül úgy is, mi szeretlek, nem tudlak elengedni, mert te vagy, aki kell, és te is leszel. Istenkém, kérlek, hozz vissza őt nekem, ne tipled belül, nem nyugszik, ami bennem kapossa újból. Amikor egybe ér veled a kis szívecském, újra dobog, és akkor azt súgja neked, hogy szeretlek és imádlak. És amikor azt mondod nekem, hogy imádsz, de a legnagyobb bánatom, hogy már itt hagytál, de ezt nem tudom felfogni, hogy miért hagytál itten, közben tudtad jól, hogy szeretlek téged, de becsüljelj meg végleg. Bárcsak itt lennél most velem, mert itt tudnálok ölelni, és sose nem engednélek el, mert téged, mert tudod jól, hogy amikor átölellek téged, átalal az érzés, és mindennek vége, elhomályosodik minden előttem, és eszembe jutna a régi percek, amikor együtt voltunk, csókolóztunk, minden kis tini gyereke. Vállak végül az iskola előtt, hogy gyere ki a rendezvúra, és ki is jöttél. És amikor megcsukottalak téged, elveszettem az eszembe, te vagy az a lány, akikkel is belévestem, kicsi életem. Elvitted a szívem, elraboltad rendesen, és utána szét is törted minden darab üveget. A szívem majd leszakad, érted? Nem tudom, merre jársz, és nem is értem, hogy miért hagytál itt egyedül, de közben, amikor rád gondolok, felnézek az égre, és azt kérdezem a csillagoktól, nem tudjátok, merre ebben őt keresem az én életemben, de elvesztettem őt, mert én hülye voltam, nem gondolkoztam évpénzzel, hanem készpénzzel védtem. Szeretni egy embert az olyan dolog, hogy amikor már beleöntsen, azt tudatod jól, hogyha összeveszed vele, akkor véged lehet, mert képes vagy rá, hogy megöld magad, mert ő volt neked a mindened, és sosem fogod tudni feledni, mert tudod jól, hogy ő volt, aki te érte feláldozza az életedet és érveled, mert amikor kiámleted a bajba, rosszba, és sosem hagyott téged, és ez amikor ott voltam én, és amikor ott volt ő, és akkor, amikor megcsókoltuk egymást, íriketek ránk, és rágtuk hátul. Azt mondták nekem a barátok, hogy tesó, ne aggódna, úgyse fog sokáig tartani ez a szerelem, inkább belejt el, s légy nyugodt. Így azt mondtam nekik, hogy ebben igazatok volt a csőztök, már végleg kibagyott mindennel. Sziasztok! Hiányzó, szeretlek! Remélem, még gondolsz néha rá.